Hello, sziasztok srácok! Egyetlen egy kérdésem van. Vajon egy AMD FX 8350 használható-e 2019-ben játékra, vagy sem? Dobjuk-e ki a régi processzort, ha van egy normális videókártyánk, vagy ne? Természetesen egy tudományos videót hoztam nektek, amin két vendég előadó is lesz. A kérdés felmerülhet sokakban. Mennyire tudok én tudományos videót készíteni? A kérdés jogos, semennyire. De mégis azt gondolom, hogy ezt a túlfűtött bestiát, amit FX 8350-nek hívnak, még mindig nem szabad leírni. És ezért meg fogom nektek mutatni, hogy milyen játékokat lehet, milyen sebességgel hajtani vele. Vajon ez az egész egy ilyen óriási felfújt palacsinta lesz, és leragadtam a múltban, vagy a jelenben is használható ez a fantasztikusan jó processzor, és még mindig megéri esetleg megvenni. Fun fact, nehogy megvegyétek, ennek a videónak nem ez a célja, pusztán szórakoztató jelleggel készül. Tartsatok velem ezen az utazáson, és nézzük meg, hogy alkalmas-e ez a gép játékra, vagy sem. Kezdődjön a show! Legnagyobb igényű játékokkal is elbánik. Egyszerre 10 gobbót is tud működtetni. Ez hihetetlen. Mi lehet a titka? Mi lehet a titka? Mi történik itt? Hello? Na, hol vagyok? Ki akarok innen menni? Na. Ó, értem már. Szóval ő is szeretne magának egy FX-et. Elvette. Elvette, nagyon aranyos vagy, de nem lehet a tiéd. Nekem is kell, én is akarok gobbót. Nem lehet a tiéd. Majd kapsz mást.